Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit újra itt a Lap Timingban. Balaton parkos adás lesz a hétvégén, hogyha valaki nagyon ügyesen figyel, akkor a mögöttünk lévő lúpon már láthatja, hogy egy RS3-as Audi lesz a mai vendégünk, amely volt már egyébként Kakucson, és akkor is a fiúk nagyon dicsérték és nagyon jó 46-os időt tudott, de hát el kellett hoznunk a gyorsabbik pályára is, hiszen itt is meg kell néznünk, mit tud, nagyon sok ellenfele ment már, úgyhogy megnézzük a mai napon, mit tud az RS3, és lesz játék is, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A Modellautóbázis. János, először a játéknak kérlek szépen mutasd meg, nem csak a monsteres naptárt lehet, ez nagyon Ez biztos, hogy ez lesz a népszerűbb, azért valljuk. Igen, be. Csajos naptár, van hozzá kis ajándékcsomagunk mindenféle apróságokkal. Most anyud nem vette ki a sapkát belőle? Mert még nem találkozott. Ja, nem, az acskót lopta volna el, igen? De most nem találkozott. És az a lényeg, hogy 3 ilyen szettünk van, mindjárt mondom a feladatokat, és János, amit emelget, az egyik új íz, azt pedig azoknak tudjuk majd adni, aki szerencsés és személyesen át tudja venni az ajándékát, mert ezt nem szívesen postáznám el, inkább pénzt küldök, mert olyan rohadt nehéz, úgyhogy akinek arra van affinitása, hogy majd nyer és át tudja venni személyesen, az még kaphat. Konkrétan drágább elpostázni, mintha küldünk pénzt, hogy vegyétek. Hogy vegyétek meg, igen. És amit kérünk érte, az pedig nem sok, annyit, hogy legyetek feliratkozva a csatornára, és kommenteljetek egy monsteres sportolót ide, ez alá a videó alá, és jövő héten szombaton, alias március 1-én fogunk sorsolni, értesítünk mindenkit, és miután ebből többször vannak problémák, hogy nem nézitek a kommentre adott mi általunk komment választ, hiszen máshogy nem tudunk értesíteni, ezért ha valaki kommentel és akar játszani időről időre, vagy legalább március 1-én nézzen vissza erre a műsorra, és akkor nézzétek meg, hogy ki nyert. 3 darab ilyen nyertesünk lesz. Ez tehát a bevezető, és ezek után már is kérdezem kedves János, hogy mire emlékszik a 400 lóerős, alapvetően szériának tekinthető RS3-as bemutatásából. Hát ugye akkor volt alapvetően széria, amikor Kakucson mentünk, azóta azért ez az autó is újra lett értelmezve, egy picit csak, hogy ők úgy mondták, hogy Stage 1-es szint, de tényleg igazából nagyon közel áll szerintem a szériához, egy kicsivel erősebb. Nekem akkor nagyon tetszett, ugye gyakorlatilag akkor szinte majdnem újként használtuk, és az érződött is rajta. Kicsit a fájt is a szívem, hogy már egyből Kakucson rúgjuk az új autónak. Azóta azért került bele pár kilométer, azt hiszem az első garnitúra gumia is elfogyott, és így mentünk neki a következőnek. Ugye már nagyon sok RS3 egyébként járt a Kakucson, majdnem mindent szerettük is. Ez a kocsi pedig kifejezetten szerintem egy nagyon jó állapotú volt, úgyhogy már eleve úgy vártam, hogy na, akkor ezzel most tudunk-e menni, és hogy a TTRS a barát, hogy a tuningolt TTRS, hogy ehhez képest hogyan teljesít, meg főleg egy ilyen érdekes ízet adott az egész tesznek. Amikor Kakucson mentünk vele, visszanéztem azt az adást, és Csabi, akkor nagyon tetszett neked ez, hogy tényleg egy alapvetően szériaautó semi-slickkel, de nagyon-nagyon jót lehetett vele autózni, élvezted is. Akkor is a TTRS ellen ment, és a nézők visszajelzései alapján is inkább az új széria közeli tetszett nagyon sok embernek, és úgy vettem ki a szavaidból, hogy neked is az nagyon-nagyon bejött. Hogy vártad a Balatonon? Igen, nekem Kakucsra nagyon jó emlékeim voltak az autóval, nekem is az rémlik, hogy ez annyira nagyon kellemes volt vezetni. Jó, ez a motorhang, ez eleve egy unikum, de persze ez a TTRS-be is meg tudott lenni, tehát ez nem, de a két autó hangolása, meg ahogy az már hát ilyen pályázásra van építve, ez meg tényleg széria, annyira homlok egyenest más a két autó, úgyhogy nagyon kellemes emlék volt, és szerintem egy unikum ez az autó, mert ez a kategória már nem is nagyon létezik, meg semmi se, ami ilyen kicsit élvezetes ebbe a kategóriába, úgyhogy mindig élmény még egy ilyennel menni, főleg tényleg, amikor még abszolút újszerű volt, tényleg nekem is az rémlik, hogy alig mertünk vele menni, mert tök új volt még Kakucson szinte. Az időeredmények nem ezt mutatták annól sem, mert jó, akkor mondtad tőle, hogy menjünk nyugodtan, úgyhogy ezen túlléptünk, de... Ezt levetkőzted gyorsan. De a nagyon öreggel, meg a nagyon újjal azért úgy fáj a szívünk egy kicsit menni. De kíváncsi voltam, hogy a Balatonon, ugye, mert igen, hát
jártunk már úgy, hogy olyan autó, ami mondjuk Kakucson nagy élmény volt, és jó időt ment, és azt mondtuk, hogy wow, és egy nagy pálya kell neki, ott meg az egyenesbe elolvastuk a napi újságot, mire odaért, hogy ez a TTRS, ami azért mégiscsak 400 lóerő, vagy bocsánat, RS3, csak hogy végülis ugyanaz a motor, de hogy ez mennyire lesz izgalmas a nagypályán, vagy mennyire lesz kevésbé izgalmas. Úgyhogy ugye azért még mi is keressük ezt a szintet, hogy hány száz lóerő az, amikor már tényleg egy jót lehet menni. Ami már a Balaton is ad élmény. Igen. Na, akkor ne húzzuk tovább az időt, nézzük meg, hogy János mit művelt a pályán. Valamihoz most tudod hasonlítani az elmúlt hónapokból, akkor a TTRS-hez tudod, ami neked egy pár perccel ezelőtt volt. Igen. Különbségek, vagy hasonlóságok? Nem megy annyira egyenesbe, viszont ez a gumi nekem sokkal jobban fekszik. Igazából egy helyen elfékeztem magam, meg itt ugye... A rajtnál a kettesbe váltásra a picit, igen. Az későn volt, de ettől függetlenül tök jó. Nekem nagyon tetszik tovább is ez az autó. Fékje, hogy bírta? Olyan Audis, tehát egy icipicit fogy, puhul el, de amúgy végig volt fékhatás. De nagyon konstans csinálja a dolgát, meg ha lepadlózod, akkor tök jól fordul be. Ugye van benne ez a hátsó kerék kormányzásszerű, vagy hajtásszerű dolog is, az már sok, viszont ha az nincs bekapcsolva, tök jól ki lehet mindenhova fordulni. Mondom először az időeredményt, 1:37.977, ami összességében egyébként majd nyilván hasonlítgatjuk a műsor második felében konkurenciához, de nem egy rossz idő. A szakítási tempód 223 km, ami szintén nem olyan rossz. Mondom, hogy én miket vettem észre. Először is rögtön a rajtnál, az 1-esből 2-esbe váltásnál ott megittál egy kávét. Erről beszélges, kedves János. Hát ugye tényleg sok ilyen autó van, aminél ha nem időbe húzod rá, tehát ergo megvárod, hogy elmenjen a tiltás közepéig, akkor már ugye belemész jó alaposan a tiltásba, hát itt belebambultam az egészben, nincs rá más szó. Ugye annyira megörültem neki, hogy viszonylag jól elindult, hogy utána már váltani kellett volna, de hát én azt elfelejtettem. Igen, most beledadogott párat, hát Istenem, utána így magamba így mondom, na jó, hát mindegy, most akkor már lesz, ami lesz. De ettől függetlenül szerintem marha jól sikerült a kör. Én szerintem most volt először, hogy ilyen emberesen a sikánba beletaláltam, úgyhogy nem lett befele sok, meg ugye az átvitt tempó is viszonylag jó volt. Igazából az autó kb. Azt tudta, amit gondoltam. Én azt a nagyon nagy stage egyességét nem éreztem benne, tehát hogy 400 ló, meg ugye most akkor mondjuk 50 vagy 80, én azt gondoltam, hogy valami így azért érződik, hogy ez most itt nagyon megy, de tényleg annyival másabb a BPC-n menni, hogy ott ezekben a hosszú egyenesekben most, hogy ez 400 vagy 450 ló, hát így
És a sebesség alatt se az a kiugró, ami az nem rossz, de ilyet nagyon sok autó tudott majd nyilván, azt is. Igen, tehát hogy igazából tényleg a egyenesekben olyan érzés volt, mint az összes többi, talán egy picit olyan nyomatékosabb volt a kigyorsítás legelején, a végén már nem éreztem benne azt az őrült erőt, viszont nagyon kellemesen működött végig. Én azt gondoltam, hogy talán ez a legfontosabb erénye, hogy végig le tudta adni, és nem annyira darabos volt, mint mondjuk a TTRS. A gumit már ugye most így nem egy nagyon friss semi-slickkel mentünk, azt is már azért úgy nem éreztem, hogy annyira jól tartana, de... Pont erre akartam rákérdezni, mert ugye azt a nézők nem tudom tudják-e, hogy alapvetően mindketten egy-egy kört tudtok melegíteni, és azért a kettes kanyarban még bőven megcsúszol, persze, meg beletornázol, tehát nálad, miután ezzel az autóval ugye te mentél először, nálad még szerintem az elején nem volt feltétlenül ez üzemmeleg. Igen, de hogy utána is bizonyos kanyarokban, főleg a célegyenes, nekem célegyenes ráfordított is megcsúszok, ott is olyan furcsa érzés volt vele menni, hogy mintha nem tartana annyira, amit én vártam volna egy ilyen semi-slicktől. Persze ezek olyan nagyon hangyányi különbségek, de hogy még az utolsó kanyarban is be tudtam nézni. Tehát, hogy igen, egy picit hideg volt, de hát Csabi is mindig így jár, mikor ő megy először, tehát ezt így be kell kalkulálni. Egy picit ilyen az első két kanyar általában egy kicsit gépészkedésebb, ha te mész először. Az egyes kanyar féktávol lett még egy kicsit túl óvatos szerintem, ott még lehetett volna mélyebbre menni, de nagy összességében, ha az összes eddigi balatoni körömet összeveszem, az egyik legjobb kör volt így általánosságban. Hát a hátsó sikánon a 8-9-es az valóban az eddigi legszebb igen, volt kb. Mindenből. Szerintem alapvetően jó volt. Meg tök jó, hogy már így belapattansz, és így lehet menni egy ilyen autóval. Minimális reklám, és már is jön Csabi köre. A sebesség támogatója a Bex Csapágy webáruháza, a csapágy.hu. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatauto.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhoz szállítással. patyolatauto.hu. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Négyesbe egy kicsit megcsúszott, és utána hiába álltam vissza a gázra, nem nagyon akart elindulni. Hajrá! El akartam lopni. Neked is már a második Audi, hiszen a TTRS-sel mentünk pár hónapja, azaz másfél órája. Tehát tudod te is fixen Audihoz is hasonlítani, meg úgy egyébként kíváncsi vagyok, hogy milyen volt a kör. A te rajtod nyilván sokkal jobban sikerült, mert nem kézzel váltott, hanem gondolom D-be hagytad, János meg húzogatta megint, mint mindig. Ezáltal szebben is jöttél a rajtból, meg nem volt torpanás a váltások között. Igen, a rajt az teljesen jó volt. Hát ez a TTRS-hez képest nyilván egy picit utcaibb ebbe a konfigurációba, de hát az egy nagyon extrémen módosított autó. Szerintem a gumik is teljesen mások rajta, igen. De nagyon jó az összhangja az autónak, olyan nagyon kellemesen megy előre is, van ereje bőven,
kicsit játékosabb, úgyhogy szerintem ez nagyon, nagyon hangulatos Ezzel a volt. semi-slickkel milyen féktávokat és milyen kanyarsebességeket tudtál elérni? Szerintem elég jó volt a tapadás, néha egy picit az eleje, főleg a felvezető körbe éreztem, hogy az eleje egy kicsit túl sok, de aztán csökkentettek a nyomáson, úgyhogy a rendes mért körre egy picivel jobb lett, de nyilván azért az érezhető, hogy az elejét használja jobban, és a hátulját kevésbé, úgyhogy folyamatos menésnél még azért inkább az alulkormányzottság lenne jellemző, de nagyon jó, hogy visszaállsz a gázra, és azért mozdítja egy picit a hátulját. Bármennyire is elfogyott fékileg, motorilag, bármire, vagy bírnál? Ezt most kibírta simán, nem motorilag egyáltalán nem, de fékileg se volt semmi bajom vele, úgyhogy abszolút mai napon eddig zéró probléma. Na Csabi, akkor mondom a tiédet, 1.38.427, ami gyakorlatilag 4,5 tizeddel lassabb, mint a Jani köre, és nagyon izgalmasan alakulnak a szektorok, mert hogy az első szektorban még csak 3/100 a különbség. Tehát gyakorlatilag azt mondhatjuk, hogy csont ugyanaz, és mindent a második szektorba szedsz össze, és ennek még ráadásul az is ellentmond, hogy te mész gyorsabban a célba, méghozzá 2 km/órával, 225 km/órával, ami majd mindjárt hasonlítjuk, hogy ráadásul még nagyon sokat hoz a listában. És baromi érdekes, mert például azt vettem észre, hogy az utolsó kigyorsításon a 10-esből, ott ugye Jani megcsúszott, te nem, jobban is jössz ki, de még beszélsz is a kocsihoz ott is viccesen, hogy menjünk már. Tehát visszatértünk oda, amit mondtál, hogy még ez a 400 valamennyi is kevés? Igen, érdekes volt, vártam a kört, de nem voltam elégedett maradéktalanul, sőt, ugye nekem én a gumiktól többet vártam. Ugye egyrészt azért is, mert gondoltam, a másodiknak megyek, akkor most már biztos, hogy nincs tapadási probléma. Ez nem így volt, és olyan nagyon fura érzés volt, ugye ezen egy ilyen Yokohama semi-slick volt rajta, de mondtuk is szerintem utána a tulajnak, hogy ennél lehet, hogy van jobb választás. Hát meg ugye régen a Pirellivel hozta. Igen, az sokkal jobban fogott. És én meg is lepődtem, mert például az első szektor szerintem akkor lehetett volna még sokkal jobb is, mert a 4-es kanyarban... A 4-esben 4 kerékkel rácsúszott. A 4-es kanyarban nagyon elcsúszott a hátulja egyszerűen, és onnan beleragadt, tehát nem váltott vissza az autó. És meg nyomatékból úgy nem éreztem, hogy úgy. Tehát, hogy megcsúszott, ellen kellett kormányozni, nyilván az a sebességet vesztek, de utána, amikor megtapadt, akkor se volt az, hogy fú, akkor most kilövünk és megyünk, vagy valami. Nyilván az így is időveszteség, de hogy nem indult el, ott egy hiányérzet volt, hogy ebbe így beletorpantunk, és ugye most szerencsére működött a telemetria, láttuk a sebességadatokat is, így most visszanézve, és valóban abba az egyenesbe is, még a csúcssebességbe is elhagytam Janihoz képest 2-3 km/h, tehát azt ott végigvittem. Úgyhogy valószínűleg az lehetett volna még jobb. Szabad ne feled, bocsánat, mert utána meg az 5-ös, meg a 6-osban is azt hallom, hogy darálja már magát a gumi. Igen, tehát azt akartam, hogy a 4-es kanyarban ez olyan furán jött ki, hogy utána a 5-6-7 és a 7-es az egy kritikus, egy nagyon hosszú jobbos, visszanézve nem is igazán voltam jó helyen, tehát az ív se stimmelt, mert egyszerűen össze-vissza ott lecsúszott már róla az autó, és nem fordult el, és így nem tudtam gyorsítani. Tehát ott is azt láttam, hogy a sebességadatok azok sokkal gyengébbek, mint Jani esetében voltak, mert hogy nem ott voltam az autóval, ahol lenni kellett volna, egyszerűen mert nem tudtam olyan pontosan oda vezetni már. Úgyhogy az a rész, nem csodálom, hogy az nem sikerült jól. A 10-es kanyarra, tehát az egyenesre ráfordulni jól sikerült, az jól sikerült, de szerintem ott a 4-es kanyarból megcsúszás, ez az 5-6-7, az ott egy sztori volt, tehát ott a gumit újra kellett értékelnem, hogy ez nem az, amire számítottam ilyen szempontból. Marha érdekes, hogy itt 1-2 km/h-ról beszéltek, meg 3-4 tizedekről, de hogy ennyi mindenből adódik össze. Tehát, hogy ahhoz képest, hogy ez egy mennyire kis időintervallum, mégis egy ilyen körön meg alapvetően soknak tűnik, és hány ezer problémát fel tudsz sorolni, hogy ezek mind különbségek voltak. Hát igen, és ugye ne felejtsd el, hogy ugye egy-egy köröket megyünk az autóval így élesen, hogy vigyázzunk is rá, meg hát ugye ezt kell belőni, és azért a Balatonon sokkal-sokkal nehezebb, mint a Kakucson, tehát ott azért nincs akkora tempó, nincsenek akkora féktávok, ott azért nagyon hamar megérezzük az autó mozgását. Azért itt a Balatonon ez egy idézőjelbe elnézés, de sokkal fiúsabb játék is, itt most nem a fiúságát akarom kihangsúlyozni, de
hogy igen, és látod, nüanszokon el tud csúszni pillanatok alatt, mert hogyha rosszul fordulok rá egy egyenesre, az egyenesbe az a 2-3 tized azonnal elugrik, tehát hogy ez nagyon-nagyon-nagyon büntet. Ezzel együtt az autót jó volt vezetni, csak ezt a gumiteszt. De mondtátok a tulajnak. Reméljük, hogy mostanra nem cseréltek. Nem volt annyira nagy feeling. Kicsit hasonlítgassuk a csúcssebesség eredményeket. Ugye Csabi 225 km/h, volt a Giulia 226-tal, az M3 Touring Giulia QV persze, jó, hát azt ne felejtsük el. De, jó, de az 510, nem? 510. Szintén 510, M3 Touring 225. Tök meglepő. A C63S kabriónk az csak 222, az M4 GTS ugyanúgy 225, és ezért mondtam, hogy a 23 és a 25 között egy mértani különbség van, mert a 25-tel konkrétan egy 3-as holtversenybe került bele a kocsi. A TTRS nyilván a haverja azért az 35-tel, az egy másik liga, de sebességben nagyon izgalmas autók közé be tudott futni, akik egyébként 2 másodperccel gyorsabb kocsik ezen a pályán. Tehát például az M3 Touring kereken 2-vel gyorsabb. Térjünk vissza a gumikérdésre. Tehát erőből nem lenne problémája. Itt a válasz. Tehát, hogyha egy M3 Touring is 225-öt ment, ami azért köztudottan egyenesen tud menni. Oké, nehezebb, mint egy RS3, súlyban nehezebb, de ugyanúgy összkerekes, ugyanúgy egy nagyon jó autó, és azon nem semi-slick volt. Nem, azon utcai volt. Sima, azon utcai volt. Sport, de igen. Nem semi-slick, és igen. Azzal tudott ilyen tempót menni, köridőben meg jobbat. Igen, méghozzá 2 másodperc. Akkor ezzel az autóval is jobbat kéne menni szerintem. Az érdekes kérdés még a Giulia QV. Értem, hogy veszít a rajtban a 2 kerékhajtása miatt, de gyorsabban megy, viszont azt meg megveritek másodpercre. János, ezt hasonlíts nekem össze. Szerintem azon se semi-slick volt, plusz tényleg azért csak hátsó kerékkel nem tudsz olyan bátran kigyorsítani, főleg azból a szűk kanyarokból, és szerintem ott vesztette el. Plusz a Giuliának ugye az a fék, az már igen. A végét járta a legvégére. Meg az nem a fullos fék volt, ugye azon lehetne. Igen, és igen. Pont azért, tehát hogy mondjuk a kör vége fel a Giuliában már biztos, hogy hosszabbakat fékezget el, mint ezzel. Főleg hát egyesek ugye igen. tornáztak is azzal. Persze. Mint emlékszünk. Igen, tehát hogy igazából az van, hogy azért mi is, tehát mivel már a legvégéig azért 2 nagyon komolyat fékezel, azért tudod, hogy a harmadikra már mire számíthatsz, tehát hogy a végére azért a Giulia nem teljesített olyan jól, tehát hogy ott egy komolyabb fék kéne, és akkor szerintem kb. Egába lennének. A jó hír az, hogy idén már nem kell annyira félni, mert ott a gyors féktávnál, ahol eddig szembe konvejorszalak, szalagkorlát volt, az most egy nagy kavicsos bukótér. Motoros kavicsos? Meg a motoros nyomvonal lesz aszfalttal, úgyhogy kicsit jöhetnek Teslák is. A rossz indulat. Nem, a tényszerűség. Vagy a biztonságérzet. Abszolút. Még amihez kérlek, hogy hasonlítsátok, az pedig az M4 GTS nem olyan régen ment le. Ő van hozzá talán az egyik legközelebb időben, 1,2 másodperccel gyorsabb az M4 GTS köre. A tempója ugye ugyanaz. De hogy azért az egy preparáltabb autó, mint ez a idézőjelben széria közelibb. Igen, ugye az is egy nagyobb, szerintem nehezebb autó is, mert ugye az egy kategóriával. Nem kéne, nehezebb legyen. Igen, azért. Tehát hogy azért ugye az 3-as Audinak ugye a vetétása nem az. Igen. Tehát hogy nehéz belőni, az ugye egy versenyzésre csinált, hát nem tudom, én pályanapos mindig ezt szoktam mondani autó, mert versenyautónak meg nem elég jó. Igen. És ugye meg ugye az 500 lovas, de nem a vízhűtéssel mentünk, stb. Tehát, hogy az is ilyen 450 körülnek kéne lenni. Szerintem egyébként kb. Most ez az autó is kb. Azt tudhat, ez a 450 lóerő környéke. Igen. Szóval nehéz összemérni, meg az csak hátsó kerekes szintén. És valahogy a tapadása nem volt fergeteges. Annak se volt, de azért szerintem ennél egyen jobb gumi volt azon. És gumi jó volt, csak annak olyan nagyon kemény a futóműve, és valahogy nem adta ki. Úgyhogy furcsa. Igen, tehát hogy alapvetően szerintem ez egy jó idő, meg ez jó a tempó, amit megy, csak most olyan aránytalanabb volt talán az autó, mint a Kakucson, ahol a kanyartempót is élveztük, most inkább azt élveztük, hogy megy marhára, meg is állt, mert fék probléma nem volt. Nem. De
De tényleg ezzel a gumival egy kicsit elment abba az irányba, hogy inkább most meg a kicsi tuninggal, hogy inkább egyenesbe jobb, mint kanyarba. És Kakucson meg szerintem mind a kettőn azért szerettük, mert ezekből a szűk kanyarokból, mint az őrült lehetett. Hát ott visszanéztem a felvételeket, hogy hiába szlemiszlik ide vagy oda, minden kanyarba, pont a csúszás határon, az gyönyörű volt. Igen. Csabi, záró kérdésként, ugye azt mondtad a műsor elején, hogy arra voltál kíváncsi, hogy a nagypályán is hozzá azt az érzést, amit hozott Kakucson. Hozta? Többé-kevésbé, sajnos így a gumi miatt nem, azt kell, hogy mondjam. Tehát nem, egyenesbe igen, mint látható, az adatok megvannak, az tök jó, de ebből is látszik, hogy nagyon óvatosan kell megválasztani, hogy ki milyen gumiabroncsot rak az autójára, mert a legnagyobb jó indulattal is nagyon könnyű mellé nyúlni, hogy egyszerűen egyből megváltozik az autó viselkedése. Hát, hogy ugye most mázlink van, hogy a héten vesszük fel ezt a beszélgetést, de pont a legutóbbi laptimingban ment ki a Twingo RS és a Megane RS, és ott is hiába volt új Nankang szemiszlik a Megánon, csak azt szittátok például. Tehát, hogy az éppen arra ott nem volt jó. Hát ez nagyon, egyrészt ugye kicsit vezetési stílus függő is, tehát hogy még mielőtt valakit bele lát bármit, hogy most megint melyik gumit nyomja nagyon, de tényleg valakinek ez tetszik, valakinek az, ugye mi nekünk, mivel sokat versenyeztünk pályaszlikkel, inkább amilyen merevebb, stb., ami a Michelin jobban hasonlít, általában azok jönnek be. Tehát már az nehézség, és utána meg ugye, ha én is egy mint magánember nézem, most, hogy megveszed a marha drága, marha jó gumit, vagy inkább veszel egy féláron majdnem olyan jó gumit, azért természetes, hogy az ember abba az irányba megy el, mert ez a fajta tapadás, amit most mi hiányolunk, ez csak a versenypályán jön igazából ki. Úgyhogy most persze nem a tökéletes, azon a Megánon se volt az, de ha mellé nézed, hogy mi a büdzsé, és abból mit kell kihozni, akkor sokszor az van, hogy inkább veszel egy olcsóbb szemiszlikket, mint egy nagyon drága sportgumit. Hát ez attól függ, hogy mire használod, ugye, mert ha pályanapozni, és akkor arra vetíted le, de ha utcán akarsz menni, és akár még esőbe is, akkor megint máshogy kell dönteni. Mert például azt tudom, hogy a srác azt mondta, hogy a Pirelliről azért állt át, mert az nagyon hamar elkapott, marha jól tapadt, meg minden. Csodák nincsenek. Hamar elkapott. Igen, az meg fogy. Igen, tehát az nagyon fogy. Tehát, hogy mindenre ugye van egy kombó, most nekünk ez a fajta tapadás nem tetszett, de ettől függetlenül ez se egy rossz gumi, csak ha ennyire kiélezetten a köridőre mész, akkor nem feltétlenül a legjobb választás. Ezek voltunk mára, János még egyszer meg tudja mutatni, játszatok velünk a monsteres ajándékokért, ugye van itt ajándékcsomagtól kezdve, ha valaki itt tudja átvenni, akkor Ücsi, meg a csajos naptár, ami very important. Jövő héten is lesz természetesen. Mosolyognod a csajok azért, hogy... De várj, van, amikor nagyobb a látszik. Vannak benne lengyel lányok, brit lányok. Igen, ők lengyelek, tessék. Ők lengyel lányok, tessék. Jani érdeklődése végiglapozta az idei évet. Igen. Milyen ünnepnapok várhatóak. Érdekes, nem azt nézte. Nem? Ja, azt Holland, Sara, Milena, Justina, mindenféle. Jó, Antónia. Csak A végű nevű ember. Jövő héten is lesz. Nem, van egy Iris, bocsánat. Addig kövessetek bennünket Instán, YouTube-on, Facebookon, TikTokon. Jövő héten pedig jövünk újra Kakucsról. Sziasztok! A következő heti adásban majd egy Kia Proceeddel fogunk kezdeni, ami egy 204 lóerős 1.6-os turbomotoros autó, és ellene pedig hozunk még egyszer utoljára egy nagyon szép Mazda MX-5-öt, ami a 2 literes motortól való búcsúzást is fogja jelenteni, hiszen ezt a modellt ki fogják vezetni a gyártásból. Tartsatok a laptiminggal! Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a laptiming adásokról sem.